Kéne mindenbe egy góba. Én mit hagytam ki előbb? Bassza meg. Hihetetlen. Azt, hogy miket adunk el. Marti is mi a fasznak engedte át a lába között? És komolyan. Ne bújjál a védő mögé elé. Fasz ki. Ilyen nehéz ellenük játszani, te? Á, Mi? nem nehéz, csak egyszerűen szarok vagyunk. Ha valami megnyertétek volna már. Itt egy kicsit jobban koncentrálunk simán. Mi? Simán be kellett volna rúgnom, bazd meg. Simán. Tökéletesen megfelel, jó? Igen, ezt a porra. Menj vele! Kurva jó, hogy megint egy védő van fönn, aki konkrétan nem is védő. Csel befelé, figyelj! De jól cseláz. Gyere, Jani! Mint egy műtött fóka, bazd meg. Mit? Műtött fóka úgy játszik. Jó, nyomj oda! Köszi bal kezed! Az megvan. Mindent eladunk, mindent. Ott a gól. Azt így. Hihetetlen, szerezzétek már meg azt a szart! Visszátok el! Már rúgunk át volna, hogy 3-4-et. Mit hagy? Azt a... Figyelj, Jani! Ne legyél kívül. Majd visszaállok, azt lövök. Mit? Hogy felvágta már a ellenfél villámlábú csatáját ott. Simán utánrugott, simán fölvágta. Amit nem fújnak be, az mindegy. Most! Hárman! Nézd meg ezt is, bazd meg, hihetetlen. Hát... Jani, ne állj le! Jani! Ez a tiéd! Be. Mit csinál, miket Jó az csinálnak? a játékunk amúgy. Jó, látom. Kiknek? Neki. Ambesz. Nem, de ez simán megvertük őket párszor. Ugrani kell érte. Ugrani. Hihetetlen. 40-kor megyünk vissza? Hallod? Az a sárga, a kesztyűs, ez nagyon komoly. Jól cseláz. Melyik? Ki előbb vitte át minden égen. Az ott a fehér gatyába? Ja. Az ügyes. Simán elvettem tőle, te. Fedezd le, Tele Marti! simán. Hihetetlenek vagytok, komolyan. Hát gólt már megint. Nézegetünk. Jani, megint mit csinál? Védő, mert menjen! Robi. Berci, te is. Hát veszed? Szóval, jön a Gábor azt. Vegyem? Menjek én is? De hátul!